Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt az új Xiaomi Smart Band 8 aktivitásmérő karperec. A Xiaomi eléggé jó ebben a termékkategóriában, szerintem az átlag ember, hogyha aktivitásmérő karperecre gondol, akkor a Xiaomi Smart Band valamelyik generációja jut az eszébe. Elvileg ez a legtöbbet eladott ilyen jellegű kütyű, mondhatjuk úgy, hogy a kategória standardja. Idén elég sok újítást hoztak, próbáltak elmenni a divat irányba is, de hoztak új sportfunkciókat is. A mai videóból kiderül, hogy mit tud az új Xiaomi Smart Band 8. Kezdjünk! A kicsomagolás eléggé egyszerű történet, a dobozban középen maga a karperec, egy rekeszben némi papírmunka, valamint van egy USB-A végű mágneses töltőkábel, tehát adapter az nincs, a felhasználónak saját magának kell erről gondoskodnia. A külső megváltozott, robosztusabb lett, most már nem műanyag, hanem alumínium a háza. Az üveg Gorilla Glass 3 és 5 ATM nyomásig vízálló, szóval úszkálni is lehet benne. Változott a szíjcsere, egy mágneses megoldást került bele, a készülék alján gombnyomással le lehet oldani a szíjat, és az új bepattintás a gyerekjáték. Rengetegféle szíjopció közül lehet választani, itt elmentek a divat irányába is. A hagyományos szilikon szíjakon túl vannak mindenféle bőropciók, de akár fémszíj is vásárolható. Van ezen felül nyakláncmód is, ehhez lehet külön akasztót venni, így mondhatni okos ékszer lesz a Smart Band 8-ból, vagy van egy új Pebble mód is, szintén külön megvásárolható klipszel, úgy cipőfűzőre erősíthető, és pontosabb képet tud adni a futásról, valamint arról is, hogy milyen technikával futunk, és ennek a segítségével akár lehet is a technikánkon javítani. Szerintem teljesen jól néz ki, és jót tett neki a fém külső, és rengeteg, több százféle számlapból is lehet válogatni, szóval mindenféle stílust is lehet vele képviselni, ennyiből biztosan lehet neked tetszőt találni. Ráadásul unalomműzésre még vannak olyan számlapok is, melyekkel játszani is lehet, szóval tényleg van minden. A kijelző is fejlődött, egyrészt 600 nites fényerőt tud, ami a legtöbb esetben azért elegendő, másrészt fejlődött a képfrissítés is, immár 60 Hz-es a panel, ez korábban 30 volt. A görgetés így sokkal folytonosabb lett, ami nagyon jót tesz a használati élménynek. A kijelző tudja a mindig bekapcsolt kijelző funkciót is, és éles, minőségi képet ad, jók a színek is, teljesen szuper. A fényerőt azt intelligensen szabályozza, szóval sötétben értelemszerűen le, fényes környezetben felemeli a fényerőt. A telefon, legyen az androidos vagy iOS, könnyen összekapcsolható a karpereccel, ehhez a Mi Fitness app letöltése szükséges, és Bluetooth-on kommunikál a kettő egymással. Az applikációban lehet kvázi mindent beállítani. A hívások kijelzését, értesítéseket, ébresztőt, eseményeket, illetve a widgeteket és funkciókat, mint például a pulzusmérést. A monitorozást be lehet állítani folyamatosra, vagy meghatározott időközönkéntire, vagy teljesen ki is lehet kapcsolni. De van itt alvásfigyelés, véroxigénszint, stresszint, valamint statisztikák, mint például a lépésszámok. A widgetek is itt állíthatók be, valamint a sorrendjük is, hogy milyen sorrendben következzenek a karperecen egymás után. Saját widget is hozzáadható, hogyha a fix beállítások nem felelnek meg. Ugyanígy az alkalmazások és azok sorrendje is átrendezhető, de jelszóvédelem is bekapcsolható, vagy akár a telefon kamerája is indítható a karperecről. Az applikáció szinkronizálódik a karperec által mért adatokkal, így a futások vagy bármilyen más adat is, amit mért, az összes statisztika a Mi Fitness appban megtekinthető. Például megtudtam, hogy a stressz szintem csak enyhe, ez remélem tényleg így is van. A karperecen, hogyha felfelé suhintunk, akkor az alkalmazásokban találjuk magunkat, ezeken végig lehet görgetni. Hogyha belépünk bármibe, onnan jobbra suhintva vissza tudunk menni egy lépéssel. Hogyha a főképernyőn balra vagy jobbra kezdünk suhintani, akkor az előre beállított widgeteink között tudunk váltogatni. Ha lefelé suhintunk, akkor pedig az értesítéseket láthatjuk, ami lehet akár nem fogadott hívás, üzenetek, bármi, amit a Mi Fitnessben beállítottunk, értesítési engedélyt adtunk neki.
Üzeneteket, emojikat kijelzi, a fotókat értelemszerűen nem jeleníti meg. Hogyha bármilyen alkalmazásra rákattintunk, akkor további lehetőségeket ad, így tudunk például edzést is elkezdeni. Mondjuk a futáson belül is egy rakatféle opcióból lehet választani, de van több mint 150 féle tevékenység, melynek a monitorozására képes, de itt még olyanokat is találunk, mint például sakk, szóval hát tényleg van minden. Természetesen nem csak az applikációban, hanem maga a karperecen is megtekinthetjük a statisztikáinkat, méréseinket. Fontos megemlíteni, hogy GPS nincsen, tehát mindenképpen kell telefon, hogyha térképen akarod nézni, hogy merre futottál, illetve nyilván, hogyha pontosabb adatokat szeretnél látni. Bluetooth az egyetlen kapcsolati lehetőség, mellyel kommunikálni tud a külvilággal, tehát NFC sincs, így mobil fizetésre sem alkalmas. Üzemidő terén nagyon jó a Smart Band 8, nőtt is egyébként az aksi kapacitása, nálam 15%-ot merült egy nap alatt úgy, hogy minden értesítés és minden mérés be volt kapcsolva, tehát stressz, lépés, véroxigén és pulzus is folyamatos figyelésem volt, valamint be volt kapcsolva a mindig bekapcsolt kijelző is. Így 5 napot simán elmegy egy töltéssel, hogyha ezeket kikapcsolja az ember, amit nyilván nem ajánlok, mert akkor minek van egy ilyen karperece, akkor akár 16 napot is el tud menni egy töltéssel, sőt, ahogy észrevettem, ennél még többet is. Maga a töltés 50 percet vesz igénybe, szóval egészen gyors, az üzemidő és a töltés terén maximálisan elégedett vagyok vele. Az összegzésem az, hogy egyértelműen jobb, mint az előd, egy kicsit divatosabb és trapabíróbb lett az új kialakításnak köszönhetően, sokkal több szíj opció lett, no meg ugye a nyaklánc vagy a Pebble mód, a kijelző a 60 Hz-nek köszönhetően sokkal jobb lett, rengeteg tevékenységet tud monitorozni, és közben az üzemidő is szuper. GPS és NFC az, ami nincs, ezt észben kell tartani. Árban ugyanaz az árcímke, mint tavaly a 7. generáció volt megjelenéskor, azaz 19.990 forint szerintem, ezért az árért abszolút korrekt értéket kap az ember, viszont a 7. generáció ára most beesett ilyen 13-14 ezer forint körülre az új megjelenés miatt, akár még azon is el lehet gondolkozni, de szerintem ezen a pár ezer forinton nem érdemes spórolni, a plusz funkciók indokolják a felárat. Megérős, én jó szívvel ajánlom, hogyha hobbi szintű felhasználásra kerestek egy aktivitásmérő karperecet. Hogyha meg professzionális felhasználásról van szó, akkor meg amúgy is ez a Garmin, Fitbit és hasonlók jönnek szóba, 2-szer vagy akár 3-szor annyiért, mint ez van, azok ugye teljesen másra vannak kitalálva. Nektek hogy tetszik a Smart Band 8? Írjátok le kommentben. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha tetszett a bemutatóm, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára, hogyha érdekelnek a tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer is, sziasztok!